És akkor nézzünk vissza egy kicsit a történelemben. És most, még mielőtt bárki politikai összefüggést vonna a jelenkori helyzettel, a Kádár korszakot most csak gazdasági szempontból fogom említeni. Szóval a Kádár korszakban az állam hatalmas erővel támogatta a lakásépítést és a lakásvásárlást. Olcsó, hosszú lejáratú hitelek, panelépítési program, és tényleg több százezer család jutott otthonhoz. Ehhez képest most sokkal kisebb a mozgástér. Az állam nem épít tömegesen, a támogatások inkább piaci alapon működnek, és a helyzetet nem javítja, hogy a meglévő lakások nagy része már most is korszerűtlen. Vagyis a starthitel nem ugyanazt a hatást fogja hozni, mint a 70-es, 80-as évek támogatásai. A Kádár korszakban az új lehetőségek létrehozásáról volt szó, tömeges építkezésekről akár, jelenleg pedig a tulajdonszerzés ösztönzése zajlik a meglévő ingatlanállomány terhére. A valóság tehát az, hogy rövid távon sokan örülni fognak, mert tényleg lesz, aki így juthat saját lakáshoz. De hosszú távon az árak könnyen elszabadulhatnak. A piac torzulhat, az esélyegyenlőség tovább romolhat. Szóval az otthon starthitel nem oldja meg önmagában a lakhatási válságot.